Hangpróba. Lehet hallani? Hangpróba, próba. Lehet hallani? Próba. Tökéletes és tisztán én magam. Na de akkor egy kicsit tartozással kezdek, mivel igazából valószínűleg senki se látta azt a közösségi posztot, amit kiírtam. 1 órája kb. De igazából annyiról lenne csak szó, hogy azt ígértem meg, hogy ezt videóban fogom kielemezni, meg ilyesmik, de ahogy néztem tovább a videót, egyre jobban kivilágosodott, hogy ezt nem nagyon tudom videóban így összefoglalni tartalmasan, mint amilyeneket szoktam, vagy legalábbis próbáltam csinálgatni. Mert hát azokon is látszik, hogy ilyen kísérgetős van. Kicsit így, kicsit úgy. Most mondom, egy ilyen videót megcsinálni, hát kifinomultabb dolgok kellnének. Úgyhogy gondoltam, hogy akkor legyen live. Úgyhogy most igazából itt vagyunk. És egyébként már megcsinált egy teória videót, és igazából itt lát az indexépet. És igazából ott látni a melyik csatornám, ugye a film teoriston. De még lerakom a leírásba, csak most itt septében raktam össze igazából. És még annyit kell tudni, hogy én már úgy láttam a videót. Ja, úgyhogy ezt meg fogjuk nézni. Az a felirattal valamennyire. Hogy behihetünk. Tehát igazából nézzük. Gather up your railguns and crank up your angsty teenage energy, because today we're covering something brand new. Sweet, I'm open to new things, I guess. I'm talking about Murder Drones, one of the most popular animated series across all of YouTube. A series that has found a completely different, original way of communicating its story to us. Instead of using found footage or hidden shorts videos to tell its story like most indie projects, Murder Drones is releasing, get this, 20-minute episodes, one at a time, in sequential order. What? No QR codes? No unlisted videos? Madness! Who knew that structuring your animated series like an actual animated series would feel so refreshing these days? Hello, Internet! Welcome Tetszik ez amúgy a drónosos ilyen kis logó. to Film Theory, the show that locked itself behind 3 layers of doors to hide from the watchful eye of the algorithm drones. And ladies and gentlemen, today we're gonna absolute solve the world that is Murder Drones. Produced by... Lesz az is amúgy megkérdeztem minden jó ez a féle Google és felirat, de jó lesz ez. Glitch Entertainment here on YouTube. Murder Drones tells the story of some teenage robots who have to save the universe from a Hát azért megkérdezném, hogy elmenni egy tínédzser, de... AI program. And for as much as I was just praising the series earlier for its straight... Hát tudjuk, hogy tudjuk hivatalosan, hogy N az úgy 23 körül van, még azért ilyen 17 körül van, úgyhogy azért nem beszélünk szerintem ilyen tinikről, azért annyira. Forward content delivery strategy, it doesn't mean that the story is a purely linear experience. This show is filled with twists, flashbacks, and fourth wall breaks that keep you on the edge of your seat, guessing about Azért vannak ilyen kis kérdőjeles idők paradoxonok is, azért. what's gonna happen next. And that's not an exaggeration either. If you look away for 2 seconds, you stand to miss a hidden detail or clue buried in something as simple as flashing source code, or a Igen, lesznek itt érdekes dolgok. class presentation, which is where I Például eznek is például, de ez is úgy egész sokan kérdezték, meg igazából Reddit is sokan teóriázgattak róla. De igazából MatPattől láttam erről is például először, de ez ugyebár a hős útját akarna szimbolizálni, ugyebár ez a kördiagramszerűség. És amúgy, ja. Úgyhogy azért megvannak az ismeretei MatPatnek. I come in today. Since this is a new series that I'd like to talk about moving forward, We are never talking about this. Talking about what? like I said, since this is a new show that I'd like to talk about again sometime in the future, I want to start by giving Úgyhogy jaj, lesz második rész. Lesz még egy live
me all a simple, straightforward overview of the plot and key details that'll help you fill in the gaps that you might have missed during your first or even your 40th watch through. Ja, igazából itt a teória nem lesz csak a Murderról szó, ott fogja igazából itt nem tudom beszélni. Kisilibralizálni. Lesz ez... Kisibilizálja a sztorit. Oké, ez így jó lesz. I'm also going to be doing it not in episode order, but rather timeline order. The order that all the major events actually happened in the universe, since that's the way that makes the most sense, as opposed to the twisty way it's ultimately presented in the show. And hey, if I make a mistake along the way, just remember... I messed up, in the same way I'm about to fix it! Then, by the end of the episode today, we'll actually solve the rest of the first season. That's right, we are 6 episodes in right now. 6 episodes spread across 2 years, so why wait any longer? Pilot meg azért voltak a pilot. Inkább azt mondom, hogy 1 éve fut a sorozat, és a pilot már még 1 évvel korábban volt, úgyhogy már 2 évvel kint van amúgy a pilot. Valami még nincsen meg 2 év, de... Szóval megvan itt a glitch is. Ja, még nincs meg. Még csak most lesz 2 éves. Fontos. Még csak most lesz 2 éves. Ez egy nagyon fontos részt tett egyébként. Még csak most lesz 2 éves. I suspect that I know the big twist reveals that are going to be planned for the final 2 episodes of the season, and potentially even deeper into the series. And if you don't want to be spoiled, well, I suppose you could always just forget everything that I say. Consider it, repressed. So, let's rewind, or rather fast forward to the 3000s, as I introduce you to a potentially new series and solve where the Murder Drones universe is headed next. Get hyped, guys! And yet, I still feel nothing. The main story of Murder Drones takes place in the far future, the year 3071 to be exact, based on... Ezt aztán nem vagyok biztos, hogy ezt én is megállapítottam egy videóban, de arra fixen emlékszek amúgy, hogy Discordon volt egy ilyen kérdés, vagyis egy ilyen kahútos, ilyen Murder Drones-os kis verseneske, bár szerintem biztos, hogy itt csatornán valamelyik videóban vagy live-ban megemlítettem. És ott ugye az évszámról volt szó, és ugye emlékszel, hogy akár még el is kell mondázni, de 3071 van, ugye bármát a párokból, ugye láttuk a bálon. Ugye valószínűleg látod az epizód 2 meget talán 3070-ben volt. Ugye egy ilyen évváltás volt, hogy igazából nem tudom kifejteni, lehet, hogy ez ilyen megünneplik ezt az évet, és például egy évvégeszerű ünnep, vagy évnyitó ünnep, vagy valami ilyesmi, vagy csak itt középen, ott köszönjük az eddigeket, meg a jövőt is reméljük, hogy jó lesz. Nekem is én erre tudok gondolni. Ez itt a bál 3071. El tudok igazából gondolni these én. balloons that we see in the background of episode 3's prom scene. However, the real start to our story happened quite a number of years earlier. This was a time when humans were expanding beyond the confines of Earth to set up colonies on planets outside of our solar system, mining them. Hát azért megkérdőjelezhető, hogy mennyi is az az év azért. Hát azért később is azért lesznek azért még itt kisebb kérdések például, de bár mondani fogja majd később, tehát Tessának is, hogy azóta felnőtt, de azért nem tudjuk, hogy azért mennyi idő telt el a 2 között azért. Hát lehet, hogy igazából sokkal kevesebb telt el, vagy sokkal több idő, mint amennyit ő hisz például bizonyos dolgoknál. Them for all their resources. One of the biggest players in this world was JC Jensen in space. to help with both mining and domestic life, the company created a series of autonomous AI robots called worker drones, each with their own personality, thoughts, and feelings. Basically, these robots were indistinguishable from a normal living creature. Sadly, Még azt nem értem, hogy miért fáradoznak amúgy, itt megmondok, hogy miért fáradoznak azzal a cégnél, hogy külön tudatot adnak olyanoknak, akiknek igazából nem is kell igazából ennek külön tudat. Legalábbis fogsz csak az ilyen privát drónoknál elképzelni, hogy mondjuk ilyen... legyen mondjuk kedves a vendégekkel, meg ilyen, de rideg a betolakodókkal, meg a hivatlan vendégekkel. Meg ilyesmit, igazából csak ezt tudnám én igazából ide elképzelni ezzel kapcsolatban, de ez... Én igazából csak így látnám tisztán
amúgy. Though not everyone agreed, killing them for even perceived minor offenses. Western Villa style? Were you programmed by beasts? Pause it right there. Yeah. Putting aside the obvious issues around techno-ethics here, that type of behavior right there is a big no-no in the world of murder drones. You see, all worker drones came packaged with an established proper set of step-by-step instructions for decommissioning old robots, and they're delivered Ez csomagolás azért azon nem biztos, hogy tényleg to us van. on old VHS tapes. Truly a film theorist classic. Why should you bother following those instructions? Well, Completely disassembled drones may occasionally reboot from software death alone. Because More they than did undead federal fine hazards, its corrupted AI carry an increased risk of future error. in short, if improperly disposed of, the dead robots might wake up, literally turning into zombie drones. And not only do they wake up, they're changed in that process. According to the VHS, these drones experience, quote, potentially hazardous mutations to their coding, which we later learned to be known as the Absolute Solver program. And that, my friends, is why you always gotta take time to read. Még azért még mindig megkérdezhető azt, hogy az Absolute Solver hogy létezhet. Hogy működik maga az Absolute Solver, már az is egy kicsit kérdés. The terms of service. We're told that there's only a 0.01% chance that the robots will come back to life, and of that 0.01%, only 0.7% have this dangerous mutation, thereby yielding a 0.007% chance that the improperly disposed of drone will have this absolute solver mutation. But of course, this incredibly... De igazából nem tudom mennyire lehet mondani, de elismerés, hogy ezeket azért így összeszedtem, hogy ezeket a százalékokat, azért kicsit a nyelvokat, kicsit nehezebb értelmezni az ilyen szövegeket azért. Az angol, jaj. Főleg az angolt is csak úgy értelmezed, ha animátolnátok The rare will probably never happen thing, in fact, does happen. And it happens in the form of a worker drone named Sin, waking up alone, confused and scared. Hát azért ez is megkérdez, hogy az biztosan színe ugyebár. Mert igazából később valamennyire még meg is cáfolja saját magát, még ha nem is öndirekt, de valamennyire így megcáfolja magát így a színessel. De igazából kezdjük ott, hogy ez szint, azt már láttuk, de bár már második rész elején ugye tesz a bemutatja a J-éknek, ez meg ugye már az 5. rész elején van. Persze lehet, hogy a 2 teljesen más időben játszódik ez a jelenet, meg az. Azért felvet néhány kérdést. De azokról majd, amikor odaérek szépen. In a pile of robot corpses. She's eventually found by a human girl named Tessa Elliott, who's taken a liking to some of the broken worker drones and has been... Ez sajnál biztos egyébként, erről sem úgy tudni annyira, hogy ez biztosan igaz-e, vagy se. Erről se tudni, ez is csak jelent, de szerintem ilyen kis teóriázgatás igazából, mert azért nem tudjuk, hogy ő itt az összetört munkás drónokat szerelte volna újra, meg ilyenek. Igazából nem tudunk. Valamikor azért elég erős bizonyíték lett a pince ugyebár, ahol ugyebár látni múltádronozok, vagy ennyéknek a maradványait igazából. Kérdéses, mindenképpen kérdéses. Them to be her friends. Among the drones Tessa's taken in are the lovable goof N, the butt-kicking V, and the incredibly loyal J. The whole letter is a lot to remember! But clearly Sin is different. The Absolute Solver program that activated inside of her changed her. She speaks in a more robotic Microsoft Sam-esque voice, literally stating her emotions as they happen, and it generally seems that she's on the fritz, acting like a puppet on strings. Sheepish, nod, giggle. I am so naughty. However, Tessa has a very different view on the drones than her parents who, it would seem, work as higher-ups at the J.C. Jensen Corporation. Well, that's never directly stated in the show, we can infer it from what's said during this moment when Tessa gets locked up by her folks. Sorry, boss. Corporate's spoken. Additionally, the family possesses an entire staff of worker drones at their mansion on Earth, treating them more like slaves and Igazából erről már mi is teóriázgattunk, hogy amúgy ugye bár ők valamennyi a céghez tartoznak, ugye a cég emberei valamennyi igazából. Úgyhogy ez igazából nem meglepő, ez igazából. Elliot. Ez a része. We will not entertain. Amikor a szemétből vannak összeszedve, akkor azért egy kicsit megkérdezhető, hogy akkor a klónok azok
hódam vannak egyébként, meg ilyenek, de... Your dumpster pits. Yes, Mother. Sin, infected by the hazardous Some don't mutation that is consider the that Absolute funny. Solver program, sees this and does not like it, eventually deciding that it would be much better if these humans just weren't around anymore. And so when the Elliots throw a big dinner party at their mansion, Sin executes her plan, transforming into some eldritch abomination and killing everyone at the party except for Tessa, the only human who decided to treat... Hát azért... Ez is azért kicsit kérdőjeles, hogy biztosan, mert azért nem feltétlenül tudja Tessa is fél, mert azért még ott van az elmélet is, ami azért kicsit érdekes, meg egyszer bullshit, hogy mi van, ha a jelenbéli Tessa az nem az igazi Tessa. Mert ugye még nem láttuk az arcát. Úgyhogy ez azért otthonul még okot, de nézzük tovább. This robot with respect. And Sin didn't just stop at the party, she killed everyone on the planet by collapsing the core of Earth. We know it mutates in damaged AI. It took Sin as a host, then we know it mutates in damaged AI. It took Sin as a host. Még ugye Sin átvette az irányítást, és de várja. Ott van szegény Tessa. A talpát, ez az tényleg. Then it took everything. And if you thought killing off a planet's worth of creatures would be enough, think again. Remember, at this point in history, humans have expanded far beyond just one planet, meaning Sin needed to find ways of infiltrating these exoplanets if she truly wanted to wipe humanity from existence. Thankfully for her, humans, ever the curious bunch, did most of the heavy lifting for her. After seeing what happened to Earth, the humans brought Sin's programming. Mondjuk feltétlenül nem tudjuk, hogy amúgy mindegyiknél megtörtént-e. De még csak azt tudjuk, hogy ugyebár Copper 900 megtörtént, mert az volt a legmesszebbi bolygó, ugyebár. És kicsit messzebben értek el ide a dolgok. Into their various systems. És mondjuk nem tudod, Tessa hozta el esetleg erről, gondolom egyszerben nem vannak így, nem lett volna áthozva, de azért ez se volt azért kimondva, de azért érdekes következőjét ez is. That was a big... És de bizonyos részletek, amiket most ide már itt kis képernyőn, meg miért lenni el van nevébe amúgy. Bizonyos kis képen, hogy kicsit ezzel lehet kivenni. Azért vannak itt érdekes dolgok azért itt azért. Például itt NV, SEX, SAX, de érdekességek. Figyelmetlenek. Mistake. The Absolute Solver program does the exact same thing again on Copper 9, one of these human-colonized exoplanets and our main setting for the series. And again, all human life gets extinguished. The newly liberated worker drones now have no more commands that they need to follow. They are free to live their lives as they wish. And yet, this worker bot peace doesn't last for very long. At some point in history, a new breed of drones, the disassembly drones, or murder drones, arrive on the scene with a directive to eliminate all the workers. This forces the everyday bots to live behind a series of 3 protective walls, Attack on Titan style. And though the worker and murder drones are told that this comes straight from the J.C. Jensen Corporation, we learn in episode 6 that that actually isn't the case. Instead, the murder drone massacres that are happening across various planets are being orchestrated by Sin for unknown reasons. Sin disappeared. Belegondolunk, hogy... Boss ran We away. mutually disengaged. Her last known act was sicking you lot on the human exoplanets. Why? That's what we're trying to figure out, bozo. But that's weird, right? Sin initially retaliated against humans because of their callous mistreatment of the worker drones. But now she's sending murder bots out to massacre the very bots that she initially worked to free? Why? Well, I suspect it's for recruitment. I suspect it's a numbers game. If the odds of the Absolute Solver mutation activating in a dead drone is 7 in 100... Igazából itt most... Ezek most érdekes, hogy belegondolom. Most gondoljunk bele, hogy nem a cég küldte, akkor... Ugyebár akkor... Valószínűleg akkor Sin küldhető, de bár, hogy mondjam. Ugye toborzás céljával. Ami akkor azt jelentheti, hogy Uzi úgy akarja megölni az embereket, hogy kvázi alaptalan az egész, ugyebár. Mert Uzi ugyebár sose tapasztalhatta meg az emberek elnyomását, mert ő már azután született ugyebár, alapvetőlegesen. Mondjuk a Murder vannak paradoxok, de
És igazából egy kicsit fázik, hogy túl belgondolok minden, úgyhogy nézzük tovább. 100,000, they're gonna need to pile up a whole lot of dead drones in order to get a couple of absolute solvers out of the group. Sin wants to kill more and more worker drones, not because she's cruel, but because she wants to build her army. What's more, the absolute solver mutation seems to get handed down between generations of robot families, which, yes, is a real thing in this universe. So Sin may just be looking to speed up natural selection of this super trait by weeding out all the worker drones who don't possess it. This Mondjuk ezek, ugyebár Szín, akkor ez a tövet követjük, akkor azonban Szín azt elfelejti, hogy ugyebár a napon ugyanúgy ők is azért meg tudnak sérülni, ugyebár a naptól, ugyebár. Mert azért őket ségeti a napfénye. would basically be the concept of robotic eugenics. Get ready to clip this next section out for your MatPat out of context compilations, my friends, but you can't talk about murder drones without talking about World War II. During World War II, the Nazis firmly believed in eugenics, eliminating quote-unquote undesirable genetic elements from the German population so that the ideal Aryan human could dominate. In order to create a race of genetically pure, physically fit human beings, they used tactics like forced sterilization and selective breeding to ensure the quote-unquote positive genes were the more prevalent and circulated throughout the gene pool. By eliminating all the normal worker drones, it enables the absolute solver code to dominate and procreate, for lack of a better term. Beyond that, though, Sin's motives remain unclear. Is it to build up enough of an army to fight against the last strongholds of humanity? Is it because she's lonely and she wants more like her? Is it because absolute solver has actually been in control of her this entire time? Currently, it's unclear, and we're just gonna need more time to see what happens. De ugyebár inkább úgy dolgok, egy azon személyre szín, ugyebár az abszolút szolvár, de igazából nem tudom, mennyire lehet a tudattal. Anyway, it's finally time that we cut to the actual events of the show. Yeah, it is here, finally, where we cut back to the story of our characters as depicted in episode 1. Uzi, our main protagonist, is one of the drones unknowingly affected with the absolute solver, having inherited it from her mother, Nori. Sadly, ez is azért megkérdőjelezhető, hogy biztosan örökölte, vagy nem. Na, de erre kicsit később kitérek. Nori was killed by the murder drones soon after Uzi's birth, and now a teen Tehát a Kán volt az, aki de kímélte a fájdalmaktól, de na de Major, olyan. Uzi is full of rebellious teen spirit, annoyed that the workers have hidden away from the murder drones rather than fighting them head on. So armed with a homemade railgun, she ventures out of the safety of the doors and meets N, V, and J. Tök jó, hogy csak Kennel találkozik, de... Tessa's drone army that she rescued so many years ago. Azért, hogy megmentett, azért még szintén túlzás, hogy Tessa így megmentette volna őket azért. And now the murder... Már lehetséges, látom benne fantáziát, de... kicsit alaptalannak tűnik. Valamennyire. Valamennyire van alapja, csak azért... nem annyira... látom még az alátámasztásokat. Kicsit kevés az alátámasztás szerintem ennek. Drone squad tasked with slaughtering the workers of Copper 9. Except there's one problem with this. By the end of the episode, Uzi's absolute solver has activated. Just can't wait to murder all humans. Classic robot stuff. I hope they're sitting pretty there on Earth, because we're coming for them. As we're getting this cliffhanger ending, blink and you'll miss an important line of code flashing on Uzi's eye visor. It says absolute solver Ja, ez azt hiszem még régen meg is volt, és de string equals false before quickly switching over to true. Yep, our main protagonist now has herself a penchant for human genocide, which again feels weird since Uzi didn't die here. How could the absolute solver program have activated inside of her if she needs to have been a zombie bot for it to have activated? Well, remember the code for these drones functions a lot like DNA, meaning that their programming can be handed down between generations. It seems that Nori, the mother of Uzi, passed it down to her daughter in the same way that human parents pass down hair color or some other disease or trait. And when passed down this way, absolute solver doesn't require death to activate. So Uzi teams up with the disassembly drone. Na, akkor itt van az egyik cáfolatod, de bár... de azt mondom, hogy ez az egész örökölhető. Azonban akkor ezt meg lehetett cáfolni igazából dollal. Mert igazából ilyen ugyebár látjuk őt ugyebár az a 6. részben. Kikeresem. 6. rész.
A monitoros jelenet. What's happening to her? She reckons it took a scene as a whole. We know it. A lényeg az valahol itt kell lennie. It took a scene as a host. Then it took. Szépen ellassítjuk, várunk kicsit. Kardolódott tévével nem mutat. De már ilyen állak sose látjuk amúgy azt, hogy de neki abszolút szolvere lenne. Ugye ott van ez is. Sose látjuk ugyebár. És ugye mind a kettőben meghalnak. És hát itt Dolbá biztosan nem örökölhette. Azonban visszatérve arról, hogy Uzi nem hal meg, igazából lehetséges, hogy amúgy Uzi mégiscsak meghalt amúgy a pálodban. Hát ha emlékeztek, akkor itt a pálodnál igazából van egy ilyen rész, akkor ide megjönnek, de ugye enni itt van. Nem kell a lassítás már. Ugye itt van nem. Kána szépen magára hagyja ugyebár a saját lányát. Legjobb apa. És ugyebár ezután megjönnek igazából V és J. És ugye en hátrahagyít ugyebár Uzit. Itt a beszélgetés közben úgy még láthatunk is, hogy ott van és kikapcsolt képernyővel igazából ott fekszik. Am I dreaming or did you do something not useless for once? I've been trying to get past those doors for months. Nice work, Ken. You need name, remember? These ventilation shafts can easily get us around this last door. Itt ugye van a beszélgetés, bla bla bla. Way to go, stud. The company's gonna love this. With this colony wiped, we'll make top team this quarter for sure. You know what that means. Branded pants. Ja, ugye itt látjuk, hogy itt már ugyebár ott ki van kapcsolva. Vagy legalábbis lehet, hogy itt meghalt ugyebár Uzi. You know, not that I can't wait to keep murdering all these, maybe not so actually different from us burger drones, but just out of curiosity, do we actually, know what the company plans to do with us afterwards? És ugye itt bekapcsolt, de bár is itt igazából lehetne gondolni arról, hogy itt él magához Uzi, itt támad fel, de bár egyre még úgy látszik, hogy nem történt semmi káros, de aztán mégiscsak megtörténik a Yikes az epizód végére. Vagy azt is lehet velem igazából képzelni, hogy mégiscsak öröklődik, csak komplikáltan. Például igazából Dolnál is el lehet képzelni azt, hogy például Dol meghalt ugyebár. Tehát ugye látjuk, ahogy látja az Annát meghalni, meg az a szüleit. És ugyebár akkor lennék meg neki az abszolút szolver. De az is lehet, hogy addigra már ő közben meghalt közben, mert ez valószínűleg akkorra telt, amikor megtörtént a maga az egész pálya, ugyebár amikor betörtek. És utána lehet megjelent az abszolút szolver, feltámad, és a szekrényben volt, és látod, utána megölték a szüleit is akár. És ugyebár ki tudott teleportálni ide az abszolút szolverrel. De bár nem mondom azt, hogy egyből tudhatta, de azért ő is meghalhatott azért, mert azért nem nagyon láttuk őt se azért. És ilyen állnak meg egyáltalán nem is láttuk, hogy lenne abszolút szolvere. Másrészt, ugye Nórió tudjuk, hogy sárga lett a szeme, és ő elhatta a létesítményt mindenki ott hagyva igazából. És Nóri csak ezután telepedett le ugyebár Kánnal, meg ilyenek, született meg Uzi. És ugye akkor ott van ide Jún, de Dolnak az Anna. Bár nem viszont ott hívták, hogy Dolnak az Annát. Jane vagy Jún. Na de akkor ők nem láttuk sose ad abszolút szolválni, és igazából az előbb kérdés, hogy ők meg tudták volna úgy menté magukat abszolút szolvált, azért láttuk ugye Dolt is azért a harmadik részben, hogy miket reprodukált azért. Tehát szerintem azért tudott volna tenni valamit ők is, a túléljék esetleg. Bár lehet, hogy direkt hatták magukat, mert
mégiscsak valami volt esetleg ott a teória, ezt a teóriát követik, akkor lehet, hogy szín nem volt elégedett ők is, ezért így tudatilag megparancsolta, hogy ne tudják használni esetleg, talán. És akkor azt is el tudom képzelni, hogy esetleg így másoltál belőlük ugye ezt a Absolute Solver kódot esetleg. Hát ugye látjuk Núri kezébe ugyebár Uzit a második kedélyben, legalábbis hologramként. És akkor lehet, hogy Núri fiatalként még Uziba beletáplált ezeket a kódokat amúgy. Legalábbis szerintem egy érdekes elképzelés lenne. Az, hogy meg örökölték, hát az is egy komplikált dolog, mert igazából ha megfigyeljük, mindegyik őknél, de akkor aktiválódott biztosra, hogy ilyen hatalmas érzelmi sok után voltak. Ugye Dolnál ez volt, amikor látta a szülét meghalni, Uzinál meg igazából az apja cserben hatta, utána meg száműzte magát. És elhatározta, hogy belvészol minden embert. Nálam például ekkor aktiválódott meg az Obszorszor, úgyhogy lehet, hogy valamennyire benne volt, de így aludt, és végül ezek az érzelmek váltották ki, de igazából ez egy komplikált dolog szerintem. To solve the mystery of what's De lehet, csak én komplikálom túl. actually going on. Looking for clues around Copper 9 eventually leads the gang to a place called Cabin Fever Labs, an old J.C. Jensen facility. This place is filled with a lot of interesting details. Ez nem tudom, a Cabin Fever szerintem egy külön hely volt, ugyebár a Cabin Fever szerintem az a tábor volt, ez meg egy külön létesítmény, ugyebár. Bár lehet, hogy valami utalás van köztük, bár nem tudom, de szerintem az egy két külön hely volt azért, ha jól emlékeztem. Szóval emlékeztem, ki is volt írva, az a Cabin Fever hely igazából. De szerintem ez nem a Cabin Fever hely azért, névlegesen. De közel van hozzá mindenképpen. For one, the show makes it canon that despite killing all humans on És amúgy ezért is elismerés, hogy ezt volt ő észrevett legalábbis. Én ennek nem nagyon tanúsított igazából nagyon semmit sem. Kezdve ott, hogy angolul nehezen tudtam volna még ezt is Earth, the értelmezni, doggos azért are in fact szövegesen. alive, safe, and immortal. See, sometimes a plot hole can be a great thing. Also at this place, we get ourselves a tiny hint about a new character. As Uzi's exploring the Cabin Fever labs, she Azonban akkor ez azt jelenti, hogy kuta lesz. picks up some paperwork that talks about decommissioning a particular worker drone named S01. És igazából itt is amúgy egy elismerés azért, hogy az úgy, ezt is amúgy itt észrevette. Ezért így mindenképpen szerintem elismerés neki. 0011X01. We don't get an official name for the drone, but based on the way that this series turns serial numbers and names, the fans have dubbed this character S. You could argue that this is just a random sheet of paper, but I don't think so. This clue about an S drone happens in the same episode where we learn about the insane things that Uzi's mom used to say before she went full absolute solver. She was always all, build doors against the coming sky demons. The singularity awakens. Look at this cool S I can draw. Sky Demons, Singularity, Cool S. More S things. I believe this S character will be making their appearance sometime in the 7th episode of the series as a good robot built by... Mert igazából én a külföldi fandomban sem nagyon vettem eddig észre igazából. Itt hallottam először az S karakterről. Úgyhogy igazából még alaposabban körül kéne nézni. Azért ott vannak azért az egyszerű, de a teaserre azok, amikről már beszéltem, azok is van előre utalva. Tessa to make some big reveal about Uzi's mom's death. You see, in this series, every drone has two numbers that ultimately identify them. One is their SN, or serial number, a string of letters and numbers unique to each character. Ugye ez van ennek is ugyebár, amiről még régebben is The beszéltem. second number is the PN, presumably the product number. This string indicates what model of drone they are. Drones that are the same kind have the same PNs. We see that this is true with N and J, and presumably V, who all have themselves the same Hát ja, valószínűleg PN, mindenki SIN MYKX. Ez van benne pont az elmondások, de bár az is biztosan színe, mert ugye nem teljesen látjuk csak a PN-ét, ugye bár. Annak a drónnak ugye bár. Notice that CYN or SIN hidden right there. All the murder Mondjuk ez is amúgy még rejtélyesebbé teszi amúgy szint. Bár amúgy érdekes ez a megfigyelés is igazából le a kalappal.
Szóval ez tényleg kilépő, még jobban megzavarja szerintem az egész. Drones are Kíváncsiak, hogy ezek után milyen teóriák lesznek amúgy itt a nagy modernos közösségen belül. part of the same Sin model group and have been controlled by Sin at some point throughout the series. However, this S has itself a completely new PM Igen, úgy bár irányította ugyanúgy van. that we haven't seen before. TSA MMAC. Now, the TSA there can't be a coincidence when we have ourselves a human named Tessa running around who loves repairing robots and is trying to stop Sin's quest of absolute domination. In addition, I believe we'll discover that S was a Szóval lehet gondolni, hogy Tessa építette, de ezért is igazából csak kevés a bizonyíték igazából. Mert igazából az is lehetne, hogy semmilyen célja se volt, csak kifejezte mondjuk egy új modellt a szín modell mellett mondjuk. friend or colleague of Uzi's mother, Nori. How can I be sure? Well, in episode 3, we're shown Nori's security badge, which shows that she used to work at Cabin Fever Labs. The same is true for Eva, Ja. another carrier of the Absolute Solver corruption. Hát azért Jévánál sose látkozt az opció szólva, úgyhogy azért megkérdőjelezhető. És az attól tolnak volt, hogy nem feltétlenül nem hinném azt, hogy amúgy Jévának is amúgy volt. And wouldn't you know it, but Cabin Fever Labs is the same place that Uzi found the document about. Úgy azt is el tudom gondolni, hogy amúgy mi van, ha ez amúgy ez a drón, akiről például itt van ez a rajz. Vagy például aki ez a plakáton is amúgy itt volt ugyebár, amiről beszéltünk, és hogy lehet szín amúgy, de lehet akár most ez is ugyebár. Mert ugye itt van egy lapon. Furthermore, take a closer look at that document. We see black, creepy drawings written all over it. These drawings bear a striking resemblance to the ones that were drawn by Uzi's mother. So, I think at this point it's far more likely that whoever this S character is will be an old ally of Nori and Eva and will be willing to lend a hand to Uzi and company as they try to defeat the Absolute Soul. Hát valószínűleg akkor ismerik, úgyhogy lehet, hogy ő is azért abszolút szóval korruptálódott, vagy lehet már ő is meghalt közben. Moving back into the main story. Másrészt meg nem csak ugye, nem tudod, nem emlékszem már pontosan, hogy külön ki fog-e térni rá, de megemlít, hogy Jéva meg ugye Nóri is rajzoltak ilyeneket. Azonban Uzi is rajzolt ilyen creepy fejeket ugyebár. Még magában a harmadik részben, igen. Azért ő is rajzolt, és hát ő nem látta. Story though for a minute. After exploring around Cabin Fever Labs, Uzi starts to act strange, and we begin to see the full extent of her Absolute Solver powers. She transforms into some kind of... Hát így már inkább kiütköznek, így már kezdek minél jobban kiélesen ugyebár az Absolute Solvernek a hátrán ugyebár. monster and attacks all the other drones. After being talked down by N, Uzi returns to normal, solidifying them as the cutest couple ever. Eventually the team... Hát ez itt a legaranyosabb párként azért nem ezt. Nem endokkal meg Bétót, mert ez a legaranyosabb párt, meg ilyenek. Ezzel majd egy külön videót csinálni, ha megengedítek. finds a key in the form of a robotic cricket that unlocks the innermost part of Cabin Fever Labs. They then run into Tessa Elliott, the girl who befriended Sin and the other drones back in the day. Tessa... Hát azért azt is megkérdezem, hogy az egész nap alatt történt igazából, mert azért biztos vagyok, hogy a másik részen lévő úgy ámlok az összes flashback az úgy napon történt volna. Nem tudom, én azért azt meg tudnám kérdőjelezni azért. Biztos vagyok benne, hogy az nem úgy történt, hogy egy napon azért. Biztos vagyok benne. now an adult, has made it her mission to stop Sin and any other Absolute Solver drones from taking over the universe. In the end of the most recent episode, we see Uzi, N, and Tessa... Hát ugyebár mondta, hogy akkor megint movie night lesz ugyebár, de az 5. részben Sinnek mondta, de N, hogy akkor nem engedik meg, akkor de movie night lesz ugyebár. Mozis régen.
finding their way to the elevator that leads down into the innermost lab, leaving them and us, the audience, curious about what they'll discover down there. And honestly, that's where the series stands at the end of episode 6. The creators of the show have said that the first season will consist of 8 episodes. We're really close to the end, and there's still a lot of mysteries that have yet to be solved. Is Uzi gonna fully transform into Sin? Is this mysterious S character gonna make an appearance? Will Tessa be forced to kill Uzi to... Hát ez inkább, hogy is mondjam, ez inkább ennyire hárul szerintem ez inkább, mint Tessára. Nem tudom, inkább az a felállás az, hogy ennek döntenie kell. Uzi, vagy a világ. És ezért, ja... save the world. Well, loyal theorists, it turns out you don't have to wait for the next 4 to 6 months for the final episodes to come out. I suspect that I already know everything that's going to happen there, beat for beat, in the final 2 episodes. In fact, I suspect that we've known where the show was headed since the very first scene of the very first episode. Right after the opening exposition of episode 1, the show reveals everything to us. Right when we're first introduced to Uzi, she's given a PowerPoint presentation to her class about the dangers of sitting around waiting for the murder drones to find a way past the doors. Hide under the ice behind 3 stupid doors? It's like we're waiting for an inciting incident. As she's talking, this diagram appears behind her. This image is almost a complete rip of the infamous hero's journey. If you're not familiar with that, the hero's journey is a storytelling template that many of the stories throughout history have followed. From ancient epics like Gilgamesh and the Odyssey to modern classics like Harry Potter and Star Wars, if you're writing yourself a fantastical story, foglalkozott a kör, az nem nagyon tudta ezt így megértelmezni igazából. Hero's Journey is breaking down the format of your narrative. Ez a találgatás volt, hogy nem tudták megfelelni. De igazából így ott ugye tűkön a hős útja. Így már valamivel könnyebb ezt értelmezni. Now, on my first viewing, I saw this reference as just that, a reference. Murder Drones loves meta humor and fourth wall breaks, so I just chalked this up to another inside joke. However, when I went back to the series again in preparation for this theory, I realized that everything that's happened in the first 6 episodes has lined up exactly with this little visual gag. És igazából ez is mutatja, hogy a Murder Drones mennyire jól meg van írva. Mégis alig nézik Magyarországon még mindig, sajna. Beat for beat. We start off with the call to action that draws the hero into adventure. Pedig szerintem érdemelne legalább egy olyan fele, hanem többet nézettség, mint a Hello Boss meg társai. Uzi wants to leave the safety of the doors and deal with the murder drones directly. Then she gets saved by an unlikely aide, N. Right after this, Uzi teams up with helper, Dal, and a mentor who's been around the block, Tessa. Together, this crew fights back against a bunch of challenges, and Uzi becomes more and more tempted to use the absolute solver abilities, culminating with her being fully possessed by Sin and N having to cut off her hand in episode 6. And mind you, this diagram isn't just for any generic hero's journey. It is one that is specifically built for Uzi. Notice all the references to angst moments built into this wheel. And if there is one emotion that definitely connects back to Uzi, it is angst. An angsty teen fad bite me, and I made you rebel like an angsty teen, which got you killed. So if I'm right, hát tényleg az egész sokszor megemlít az angstit, ami igazából betudható annak is, hogy de folyton erre fogja ki a dűruhamait. Nem látja be, hogy problémái vannak, és folyton erre fogja igazából. That then leaves us right here on the chart, at the bottom, ready for another helper and a big revelation that's tied to 3 specific things: rebirth, abyss, and death. So remind me again where these characters are. Exploring Cabin Fever Labs, a giant underground facility that keeps going down to the center point, an abyss, if you will. And who have we been talking about this entire time? S, a potential new helper associated with Uzi's dead mom, who probably has more information than anyone about what happened to her. According to the hero's journey, at this point, Uzi, our hero, will be given some sort of a revelation. S is going to reveal some saucy detail, something that, according to our template, will lead Uzi to a full angst overload. If what we've seen previously are just tiny overloads, what could this possibly look like? What could be so devastating for Uzi to hear that it'll send her into a presumed meltdown? Well, I suspect that S is going to reveal that N was the murder drone who killed Uzi's mom. Hát ezt igazából egész sokan sejtik, hogy mekkora a dráma lesz, hogy N Uzi kvázi az egyetlen barátja öltek a saját Annát igazából. Yeah, I'm just as shocked as you are, but N is the most likely killer. At this point in the series, we don't actually know what happened to Nori. All we know was that she was bitten by some murder drone and that Nori's Nem társadalmat megkaratta, hanem hogy félrés szenvedett tőle. Father ultimately had to put her down. On Copper 9, there's only 3 murder drones that we know of. V, J, and of course, N. Nothing would make for a more
Ők túlkod többen is voltak, ugyebár. Mert mondjuk ezt meg tudnám egyből cáfolni mondjuk azokkal a Mulderons maradvánokkal, mert nem feltétlenül ők nélkül általában a dramaturgia, azért biztos, hogy N lesz az a befutó, vagy esetleg N. De azért ott van a lehetőség, hogy mi van, ha nem ők közülük, hanem mondjuk valamelyik olyan drón tette esetleg, akik kb. Ott van a hullájuk, de bár ott a létesítményben. Vagy mi van, ha Ash volt az igazából? Mert Ashről egyébként nem is tudni, hogy ő Worker drone, vagy Murder drone, de bár. Tehát azért ez is kérdéses. Catastrophic revelation than finding out your new boyfriend is the one that killed your mom. This devastating news will be too much for Uzi to handle, and she'll fully succumb to her absolute solver powers, going full angst overload. Then, after being saved once again by N and the crew, Uzi will atone for her sins and make her mission for season 2 clear. Nem tudom, ez kicsi szépen az olyan lenne, mint hogy stop the absolute solver. Ez olyan lenne, mint... Nem tudom, szerintem nem... And end the cycle of violence that prevents human... És mondom, ha így felszűnöm az első év, az egy kicsit fura lenne legalábbis. Olyan lenne, mint ha így azt mondják, hogy most itt ugye megoldódik minden, legalábbis az abszolút szolverre fényderül, meg ilyenek, meg egyéb dolgok, de hogy is mondom, ha ezt elhúznák még egy évadra, azt az már nem lenne annyira jó. Persze, hogyha most is elintéznek, akkor is se lenne jó, mivel hát, hogy is mondom, mi lenne a következő évadokban. Úgyhogy azért egy kicsit nehéz lesz szerintem Glitchnek megírni a történet végét, vagy ami ez az évad végén. De biztos, hogy jól meg fogják csinálni, mint az eddig is. Humans and drones from living the peaceful lives they want. So, there you have it, my friends. Murder drones, the plot so far, as well as a solid hypothesis or two on where it might be headed in the final episodes of the season. How am I so sure about this? I guess you could say it's a mixture of Easter eggs, narrative logic, and a whole lot of watching other Hát ja, de bár ez. Ja, erre emlékszem, ez elővetített az első részt, ugyebár a Dorst, jobban szeretett az Uzit, meg ilyenek. forms of media. You know, stuff like movies, TV shows, and of course, anime. Oh, and they said pirating all that anime was useless. But hey, that's just a theory. A film theory. And cut. Na, igazából ennyi volt ez a kis videóz. Bár valószínűleg nem van, nincs fent senki se, de azért majd írjátok a véleményeteket. Sziasztok!